Szeretettel köszöntelek! A kígyórétes nem egy klasszikus rétes, hanem annál látványosabb. Kelt tésztából készül, szépségét a különleges formai kialakításának köszönheti. Egy túrós és egy almával töltött rétes sütöttem. Mindkettő nagyon finom lett, szívből ajánlom, hogy készítsd el te is. Fél deciliter tejet megmelegítettem, hozzáadtam egy evőkanál cukrot, és belemorzsoltam 12 g friss élesztőt. Majd pár percre félretettem, hogy az élesztő felfusson benne. Közben kimértem 300 g lisztet, hozzáadtam egy kevés sót, egy egész tojást, 120 g vajat, végül az élesztős tejet, majd az egészet alaposan összegyúrtam. Bár ez egy élesztős tészta, nem kell keleszteni. Elég neki annyi pihenés, amíg a tölteléket összeállítjuk. 250 g túróhoz hozzáadtam fél csomag, azaz 5 g vaníliás cukrot. Egy evőkanál cukrot, egy egész tojást, fél evőkanál búzadarát, és 20 g mazsolát. Lehet még ízesíteni egy citrom levével és reszelt héjával is. Az almás töltelékhez lereszeltem 2 nagy almát. A levét kinyomkodtam, és hozzáadtam 40 g cukrot, egy teáskanál fahéjat, 5 g vaníliás cukrot, és 2 evőkanál zsemlemorzsát. A tésztát 2 részre osztottam, az egyik felét kinyújtottam téglalap alakúra. Az enyém 23×36 cm lett. Hosszában, képzeletben 3 részre osztottam a tésztát, majd a szélen lévő részeken ferdebevágást ejtettem egymástól 2-3 cm távolságban. A tészta közepén lévő részre pedig ráhelyeztem a túrós tölteléket. Majd a 2 oldalán bevágott széleket egymásra hajtogattam. A tészta másik feléből ugyanígy készítettem el az almás rudat is. Óvatosan a rétes alá nyúlva tepsire helyeztem őket. A tetejüket megkentem felvert tojással. Majd előmelegített sütőben 180 fokon 25-30 perc alatt készre sültek. Amikor teljesen kihűltek, felszeleteltem és porcukorral meghintve tálaltam. Nagyon finomak lettek, remélem te is kedvet kaptál az elkészítésükhöz. Ha tetszett, kérlek ajándékozz meg egy lájkkal. Ha a többi receptemre is kíváncsi vagy, iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm! Örülök, hogy velem tartottál, legyen szép napod!